Hogyha befogadnál ezen éjszakán, bizony megfizetni az egyetemből.
hallgatva. Várok az ekkel, és mindjárt ezt jelentek. Milyen hírek vannak mostan a városban? Mondnák át hét szolgán, helyettem zönösen. Felséges királyom, olyan emberekre találtam, ha befogadjuk, elvesz a hatalmunk, az ékes városból éppen kipirulunk. Na hát, ha így van, szolgám, eredj gyorsan, siess, ajtunkat is zárd be, éppen leserezd. Szállás bizonyára most nem magadnak az a város utcáin, ám bárha meg is vagy. Kemény kősziklához hasonló nemzetség, hogy lehet tudathoz így szörny bűnösség. Még a fogánkhoz is elégedelmesség. Hát, hogy Isten állam piachoz keresség. Kedves atyám, fiam, szállás nem adhatok, hanem egy kis helyet mindjárt mutatok. Városon kívül vagyon egy kis tálló, oda szokott szállni a jövedény szálló. Szerelmesülésem már mindenki, de egész városban szállás nem adhatok. Városon kívül mondom, hogy nincs tárgyat, oda szokott szállni, jól a mész szállni. Nem várom szerelmem, menjünk hát innen, csak szálljunk be oda. Mintha sziklát hányna a szeme az embernek. A nyár széjjel szaladt, nem tudom mi baja. Ugrik, szökik, játszik, apraja és nagyja. De én csak azt mondom, valami lesz ebből. Senki ki nem veri ezt az én fejemből? Gyere be, partners! Hogy Isten, jó estét! Most már én is itt vagyok. Úgy a nagysugámon százokat mutatok. Melyikbe ki tetszik, hogy én is jó pásztor vagyok. Falkastól nem félek, nem lesz a szedben. Hanem egyszer én is elhagytam a nyájat. Csodálatos fényességet láttam. Gyönyörűen szólott szárnya is volt neki, ruházata szerint, s de csillagolódik. Hát kedves partás, meg holhattad? Betlen hegyéjel. Kezeit fájtatja, a lábait nem bírja. Nem a függhetszünk egyet, hibukász útjára, szívem fájdalmára felelne. Dine Duna, ne jó Duna, nem kell nékem sört pályunkra, csak kell nékem bor, pecsenyi. Éjszakára fissmenyeket, szalonnáskor egy kétre beszolgáltatok. Hát az öreget hol hagytátok? Az öregségemben nem jött utána, tegyem, de semmi. Fennakadtam egy hóba, de azért nem próbálok egy fittyentést, több nem volt semmi. Végem, nekem dedeg a kamar, megfalszik oda? Belennék én, de remélem az ajtó kilincsét. Ott öreg, a sarka felett. Ott Máté szalka felett? Nem öreg, hanem a sarka. Ott az északi jeges fejvér sarka fele? Ott öreg, de vigyázzon, hogy egy 77 méteres fejvér van át. Ó, Pistó! Itt vagyok! Szerencsés, mencsés Pistóstól város, jó estét kívánok! Hát tényleg, hol jársz? Én a királynál voltam ebédem. És mit kaptál enni? Első tál étel volt a bagolynyerítés, utána következett a kemencköhögés, az őrgeorbitás, és végre következett az üres kocsi zörgés. Leti fiaim, ti így már csak eszni kisztok. A regapátok megnézős szakállára nem is gondoltok. Sem nem eszünk, sem nem iszünk, csontocskákat szopogatunk, kancsó száját halogatjuk, de most már aludjunk. Csonnak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Ó, Istennek anyja, lehet, hogy jelenlétem. Parancsolj, mert mennyből te hozzád küldettem. Ó, Istennek anyja, szolgálsz meg különnek, az ki a nyáj meleg távolpásztoroknak, hogy imádják feleljeinek Krisztusot. Gyönyörű szép, titokzatos ég, égszemű gyermek, csöbb rózsa levél. Kisdedként az édes úr, jászolában megsimul, szent karácsony éjjel. Ó, mit hallik? Ördög vagy angyal előttem megjelenni. Az csak nem gondolnám, hogy kis Jézus született volna meg. Minden ide azt teszem a fejem, hogy bőrös az. Ne, fajtás!
angyal szól. Nem angyal szól, a kakasok kukorékon az öregében. De te, angyal szól. De hogy angyal szól, az öreg anyám hívott el a padlásban. Az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hol Betlehembe sietve mennél, lássátok, lássátok. Pásztorok, minnyájan, micsoda éneklés, fülembe hallatszik egy angyali zengés, keljünk fel, lássuk meg a szép éneklés, szívem gerjeszti a angyali élet. Serkenj fel, Istennek választott serege, semmit is ne késjél Jézus elejébe, mostantól aprálni ő dicséretére. Nem bánom, menjünk, de ne puszta kézzel, vigyünk neki ajándékot megbőségre. Pásztorok, pásztorok, aki voltam, követed, hogy szolgáljak a Szent Úrán nagy örömben.
Én Mihály, Júti fejlem, Szijjel szartam seregét, elvezettem e-mailt minden szent karátemegynek, hogy nagy isteni parancsra nyújtsunk neked társaságot. Ó, Mária, boldogságos, a legszentebb gyermek anyja. Én Arkangyal Rafael, a csapatok kapitánya, égi szégyelmet sem állva, apródott adottam át, és úgy szolgálat, mint kívánnak, hisz megérzőnek viszonyom. Ó, Mária, Krisztusány, asszonyok a százszor áldott. Soha nem volt még ilyen áldott ég, az Isten maga nézám, kicsi ászorban úgy hív, úgy vár, ami aranyos Jézuskán. A boldogság még napja ez, úgy vártunk erre ré. Szent békét hirdet a megváltó, akit mi nekünk küld az ég. Köszönöm, s hálálom, kiket mind hallgattátok, alacsony munkánkat meg nem kutaltátok. Ti pedig jó gazdák, kikbe fogadtátok, a mennyekben legyen koronátok, s a kis Jézus áldása szálljon veletek, semmiféle átok ne férjen hozzá. Karácsony!